Na, egy újabb nap ezen a Minecraft világon. Itt egy Iron Golem. Igen, kekeckedsz, igen. Mit csinál? Kekeckedsz. Na, végre itt van sok bárány, úgyis kell gyapjuk, szóval szedek párat. Ezt miért nem tudom megnyírni? Te mit próbáltál csinálni? Nem lenyírni a szőrömet. De. Hogyha lenyírod a szőrünket, akkor fáznánk egész így. Jó, ez őszintén nem izgat. De úristen, már alig van kajám. Ó, ott egy zombi. Rohadt hús. Hé, te miért ütsz? Hát Tökre kell a békésen itt kaja. voltam. Te itt elkezdesz bántani, én nem is akartalak téged bántani. De kell a kaja nekem. Hát oké, akkor menj fel és öljél malacot. Jó, akkor... Szia, azt hiszem. Ez fura volt. Na, úristen, ma megint egy falu van. Úgy csak elfalusiak. Te mit csináltál a gyerekemmel? Nem kell falusiak, és megöltem. Mit tettél? Mit tettél? Mit tettél? Gyere ide!